osztálytársak, akikkel azóta nem is találkoztunk. Sőt, és akik az osztályfőnöknővel sem szaladtak össze az elmúlt években. Sok-sok pillanat él bennünk az elmúlt 20 esztendőről is, melyeket ugyancsak szeretnénk megosztani, hogy beleláthassunk egymásnak nem a napjaiba, csupán életünknek néhány fontosabb, kiemelkedő pillanatába. Mert emlékeink szunnyadó parázsát feléleszteni még nem késő, csak te kell azért köztünk legyél. Miért fontosak ezek a találkozók? Mi az, amiért szépen felöltözünk, hosszú utat teszünk meg, időt, pénzt áldozunk rá? Jó-e egyáltalán egy ilyen találkozó? Mire, kinek? Ezekre a kérdésekre legalább annyi választ lehet adni, ahányan vagyunk. Van, aki csak egy jó bulira vágyik, vagy jól esik elbeszélgetni egy volt osztálytársal, osztályfőnöknővel. Számomra kulcsfontosságú a beszélgetés, a régi emlékek felelenítése, a régi dolgok átbeszélése. A legkedvesebb szó, ami ilyenkor a legtöbbször elhangzik, mindannyiunk ajtáról, emlékszel-e? És már is folytatjuk a felejthetetlen kis történettel. Emlékezünk és emlékeztetünk, és így születnek a legendák, a mítoszok a mi életünkben. Megérezzük, hogy vannak emberek, akikkel örökre összekötnek a láthatatlan szálak, a megannyi felejthetetlen pillanat és az idő. Közelebb hozott minket a Facebookos oldal is, ahova többen is bejelentkeztek, és cseverésztek egymással, feltöltötték a régi képeket, és azon nevetgéltek. Többnyire én is jól szórakoztam a régi képeken és a hozzáfűzéseken. De úgy gondolom, a személyes találkozás és egy jó beszélgetés többet ér a Facebookos üzeneteknél, mert egy jó beszélgetés akkor igazán mély és felszabadító, ha benne van életünk lényege, ha elmondhatjuk, megoszthatjuk egymással életünknek azon jó vagy épp szomorú pillanatait, ami csak a miénk. A bulin, a nosztalgián, a beszélgetésen és az evés-iváson túl adhat még valamit egy osztálytalálkozó. Ezek a találkozók amolyan irányjelzők. Egyrészt láthatjuk, hogy kiből mi lett, ki lett, és ez egy tükör. Magunkat is jobban lássuk egymás szemében. Az egykori szótlan, csendes kislány harcias Amazon lett, vagy a szemtelen fiú Daliás herceggé vált, vagy sikeres pálya birtokosai, vagy mindannyian gyerekeket nevelő, szép családot építő szülőkké váltunk, akár itt élünk, akár külföldön. Láthatsz meg annyi különös és csodálatra méltó életet, hiszen mindenki a rendelkezésére álló és felismert lehetőségeinek a maximumát hozza ki az életéből, és nem ritkán olyan megélt eseteket lehet hallani, ami úgy gondoljuk, legtöbbünket összeroppantanak, míg mások tovább lépnek, és tőlük valamennyien tanulhatunk. Hála Istennek, most akik itt vagyunk, mindannyiunknak lehet részünk ilyen meghitt beszélgetésekben, mindenben legyen örömötök, és adjon erőt a holnapokhoz, késztessen újabb találkozásra, jó és meghitt beszélgetésekre. Köszönjük szépen! Akkor szólítalak, és mondom, ki, amit meg akar osztani a többiekkel az elmúlt 10 vagy 20 évből, és amit fontosnak tartasz, mondja el, úgyhogy más is jusson szó. 20. Hányan? 24, 20, jó. Én följegyzem. 24-en végeztetek, és akkor a két kislány, aki korábban nem maradt részét fiatal asszony most már. Van te egy szíves? Hát először is nagyon-nagyon köszönöm, hogy megkezdett osztani velünk ezt az évvégi vagy a búcsúztató levelet, mert nekem nagyon jól esett. Tehát
akkor nem is emlékszem, egy sorára sem emlékszem, és most annyira jól esik így visszagondolni is, hogy akkori fejjel, tehát ez nagy élmény volt, köszönöm. Ugyanúgy, mint a 10 éves találkozón azok a levelek, amiket írtunk, az is egy nagy meglepetés volt. Amit azóta is keresem, hogy hova tudtam eltenni, de még úgy látszik, hogy még nem találtam. Az is nagyon jó helyre, de emlékszem a soraira. Úgyhogy azon gondolkodtam, amikor szó esett arról, hogy 10 éves vagy 20 éves találkozunk, még mondtam is Encsinek, hogy de én mit is mondhatnék, hát mi történt? Elrepült ez a 10 év, én nincs amit mondjak, de semmi nem történt, dolgoztam. És akkor kezdtem gondolkodni, hát én közben anya lettem. Ugye 2 kisfiúnak az édesanyja, van egy elsős kisfiam, a nagyobbik, és egy 5,5 éves még napköz is. A mindennapjaim azok munkával telnek, most már egy bankban dolgozom, azt hiszem, hogy akkor lehet, hogy már akkor is ott dolgoztam, mert az 10 éve, igen. Úgyhogy munka, tanulunk, első osztály nagyon nehéz, nem gondoltam. Tehát ezt nagyon nehéz összeegyeztetni, főleg tényleg a mai fiatalság azért, ahogy elmondta az osztályfőnök is, hogy nem. Egy picit mondjuk még az első osztályban nincs telefon, de azért a gyerekeknek az érdeklődéseket nagyon nehéz lekötni. Úgy félek egy kicsit, na de majd elmondjátok ti, akiknek nagyobb gyerekük van, hogy mire kell számítani. Tanulásban nem is megy, de nagyon jó sportoló. Igen, igen, ezt. A nagyobbik fiam, hála a keresztanyjának, a Tündének, Tünde és Encsi a keresztanyjuk, hát ugye nekik már nagyobb gyerekük van. És úszni is, hát akkor a mi gyerekünk is menjen el úszni, és akkor születésnapjára ezt kapta ajándékba, tavaly előtt májusban, azóta is versenyúszó lett belőle, úgyhogy 8 évesen, nem tudom, hogy mi lesz belőle, 10-11 évesen fog majd kiderülni, hogy milyen irányba, de jól úszik. Én mindig csak azt mondom neki, hogy mindent adjon bele, amit tőle telhető, és hogy a tanulás nem vehetik el egy ilyen dolgokat. Hát mi is történt? Én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy azért a többekkel, tehát azért nagyjából szoktam találkozni veletek elég sokszor, úgyhogy tudok így mindenkiről mindent. Honnan elköltöztek ezt a Honnan elköltöztünk, ugye építettünk, 4. éve lakunk van a Pomkin, a strand, a városi strand, és akkor úgy mögötte egy gyümölcsösbe, szomszédok nincsenek, közel laknak Ildiékre, nem nagyon találkozunk. Az ő Ildiékre járnak a... Igen, Sacéknál már voltam. Igen. De Ildi még nem. És tehát nagyon-nagyon örvendek, még nincsen egészen elkészítve a ház, de nem számít. Tehát az, hogy a gyerekek kint tudnak lenni a szabadba, az mindent megőrzik így, és közben bejárnak oda, úgyhogy... Te változtál, te magad, úgy érzed? Hát én szerintem én 20 éves, 18 évesen, akkor is úgy éreztem, hogy mindent tudok a világról. Most sem érzem, hogy nagyon sokat kell még tanulni, de örülök, hogy nagyon sok mindent tapasztaltam, és tényleg tehát nagyon eseménydús volt, mindenféle szempontból, tehát lelkileg is, és sokszor eszembe jut az, amikor ugye az osztályfőnökön mondta, nekünk mesélte, hogy az embereket, hogy mennyire, tehát konkrétan, hogy ugye a vallás is, meg minden, hogy próbálják hogy az embereket irányítani. Tehát ezt egyszer emlékszem, akkor nagyon nem értettem, hogy miről szól, most már ezeket a dolgokat kezdtem megérteni. Tehát a gyerekek azok református iskolába járnak, tehát én magam unitárius vagyok, de nagyon sok mindent már másképp látok, és ez olyan jó. Úgyhogy röviden. Még valami? Gondolkozom. Hát mindenféle ilyen személyes, hát én is, hogy sok mindent megtapasztaljak, és ahhoz, hogy jobban rálássak a dolgok,
hangszakmában dolgozom, nagy a target, nagy a nyomás, nagy a stressz, és próbálok én is egy kicsit tudni, hogy egy kicsit többet foglalkozni magammal, mert nagyon nem tetszik ez a rohanó világ. Sajnos ez van, de én próbálom visszatartani bennem kisebb-nagyobb sikerrel, de igyekszem. Köszönjük szépen. Barabás Anna már. Mit tudod? Sajnos már melletti faluban, nem messze, 3 gyermeket. Találkoztam vele egy A legnagyobbik cukorbeteg 10 évesen, de annyira, hogy be is komázik, tehát problémák vannak a nagyobbik gyerekének. Te tartod vele a kapcsolatot? Hát én még pár évvel van. Színen De ezt nem. Mindenkinek a szülők színe meg. Hát ott az e-mail címe az megvan, Igen. a Facebookon Fent van, igen, de nem igazán kommunikál senkivel. Én ráírtam, hogy akkor számíthatunk-e rá, vagy nem, és azt mondta, hogy az osztályfőnök órára fog jönni, de nem látszik, hogy nem ért ide. Na, neki én kell elolvassam. Írsz vagy. Szia, Encsi, valahogy rávettem magam, hogy végre röviden írjak magamról egy pár sót. Nehéz elhinni, hogy már megint 10 év eltelt, amióta utoljára találkoztunk, így visszatekintve úgy tűnik szinte semmi sem történt. 2004 óta hát csak annyit, hogy a finanszóktól átmentem a veredékbe dolgozni, mint konszigérde klient Hello Farm Fizice. Ott dolgoztam 2007-ig, közben Edwinnel közösen eldöntöttük, hogy kiköltözünk Kanadába. Beadtuk a papírokat 2007. januárban és 2007. augusztusában meg is kaptuk a hivatalos kitelepedési engedélyt. Nagyon rövid idő alatt kaptuk meg, általában 2,5 hétre telik. 2008. januárban kijöttünk, nem volt könnyű egyáltalán, főleg ami a szülőket illeti, hogy ott hagytuk. Én az év szeptemberében kaptam egy banki állást, ott voltam 5 évig, közben született egy kislányunk is, 11 év különbséggel már fiunk után. Szülési után visszamentem 6 hónapra dolgozni, de ott hagytam a munkát Vivien miatt, hogy vele lehessek. Közben házat vettünk, egy csomó dolgoztunk rajta, főleg én, mert Edwin egy rakás dolgozik, és mire hazaérünk, kicsavart. Szóval semmi különös, csak a hétköznapi munka, és így telnek az élet. De még annyit, hogy nagyon jól vagyunk, és szeretem itt. Mindenkit puszilok, és jó szórakozást. Köszönjük szépen. Én is megnéztem közben. Párizs nevű városban laknak. Ontario államban. Jó. Foglalka. Jó. Jó. Semmilyen nem is tudom, hogy mit mondjak. Ja, akkor kérdezzek, ha nem jó. De hát te mondjad egyszer magadról, amit akarsz. Mit nem tudtok, mire? Semmi. Akkor semmire sem emlékszem. Hogy tesszük magunkat. Azért, hogy mesélj. Jó, mit meséljek? Mit tudjak mesélni? Hát egy gyermeked már itt járt, igaz? Igen. Ezt felelevítettük. Igen. Van 3 gyermekem, el vagyok való. Otthon vagyok a szülőkkel, otthon élek Gyepesben. A gyerekek mekkorát Jó, érettségizett a nagyobbik lányom, tehát 20 éves lett decemberben. Kisebbik lány 9. osztályban jön az ősztő, legény 6. osztályos lesz. Munkanélküli vagyok most jelenleg. Kellene menjek németbe. Lehet nem lesz semmi, igen egyszer. Lehet nem lesz semmi belőle, mert összetörtem a lábam, kezem, mindenem. Amit el tudok mondani. Miért tőzsdel össze, mit tőzsdel? Hát bládáztam kint az zöldséget, lesz szorgalmasan. Mindenki olyan kemény, tudod, tanügyből ki a mezőre. Tanítottál? Igen. Tanítottál? Igen. És akkor hogy vagy akkor? Hát ott hagytam a tanulót. Nem könnyű tanulás. Nem könnyű.
Tehát annyi része lett a tanügynek, hogy kellett néznem, hogy az iskolabuszok mit visznek reggelibe. Tehát ezt figyeltem egész télen, hogy melyik rendet visz. Nem csak egy. Nem. Az ősszel jöttem haza, egy hónapot tudtam ki. Szülei jó egészségben vannak, vagy? Hát öreg, 84, 70 körül, úgyhogy igen. Mert nem járnak a mezőre, tehát a falusi ember miből él. Tehát abból kevés nyugdíjából plusz, amit a falun termel. Tehát ennyi. Amit tudok magamból. Szívesen látok gyereket, tűnbe járunk egyszer. Mikor hazajön, de közben igen, olyan meglátogatók, én is hazavetődök. Anyukám mindig járnak minden hétvégén. Jó. Ennyi, amit el kell mondani. Köszönjük szépen! Ha még valami érdekel, akkor megbeszéljük. Lerecki, Erika már. Csak kíváncsiak. Én nem tudom, mit mondja a dolgok. 10 év családom volt, született egy kisfiam, ő most 7,5 éves, Atinának hívják, első osztályos tanuló. Úgyhogy elköltöztünk falura, az életem teljesen más irányba fordult. Melyik falura? Agyagfalra. Igen. Rossz irányba, tehát én akkor könyveltem létszéles találkozom sok cégért, most teljesen az ellenkezője. 3 cégem van ott könyvelni, tehát nem sok, otthon vagyok legtöbbet, ott is keresem a munkát. No, gazdálkodok vagy? Nem. Miért van falura? És miért Agyagfal? Oda van is Tulajdonképpen mi lettünk egy függőlőkönyv valami házat, ott átvertek, és ez egy kényszer megoldás volt, egy idegen papba költöztünk be, ahol tényleg senki sincsen. Magunkra vagyunk utalva, és vissza szeretnék jönni, de akkor nem tudunk. harciasság. És kezdtem meghagyni sajnos. Talán ez arra tudni. A fiú ott jár. Igen. Akkor tűnre. Na. És csak Igen. vagy végezett Egy fiú és egy lány, vagy? Igen. Nem hallom. Egy 3 évet tettem valami külföldre dolgozni. Mindennapi munka. Németországban ilyen bőkészülés. Bíró? Muszájnak 2 gyerek egyszerűen vicsomiska volt, és egyszerűen 2 fizetéssel. Nem volt elég, rá voltunk kényszerűvel valamelyiknek muszáj volt. Így oldottuk meg, hogy tudjanak a gyerekek járni iskolába is. Jó meg vagyunk, hál' Istennek, egészség van mindenki. Fiad mit akar? A fiam egyelőre külföld, utána aztán reménykedek, hogy majd rájön, hogy hülyeséget követett át, hogy nem egy most érettségét. Most menjen a hó. De reménykedek, hogy csak előbb-utóbb. Most még nem. Megpróbálok rávenni, tehát 14-18. egész utolsó évben, tehát most 12-ben úgy volt, hogy elmegy, mert mindig először volt otthon, és utolsó hónapban kijelentette, hogy nagyon szépen megkérünk, hogy megpróbáljuk többet rávenni, mert nem fog menni. Belé voltam betegedve, tehát mai napig bele vagyok, de akkor olyan sok ért, hogy is nem tudom mondani. Próbáld meg, ezt még próbáld meg. Gazdálkodtok ti? Gazdálkodtok? Gazdálkodunk is, a férjem is dolgozik, én is dolgozok, tehát falun élünk. Minden nem foglalkozunk. Köszönjük szépen. Anna. Sok minden történt. Két gyerek, már Anna is. Fiú, lenni, azt tőle akarom írni. 8 éves lesz a kicsi, az 12. És fiú? Lány. 12 éves? Jó. Hol dolgozom? Hol éltek? Szalátán lakunk, és amíg a 10 éves találkozóktól, még a pénzügynél dolgoztam, de aztán itt hagytam is a saját cégünk könyvére, már az előkönyvelés. Mivel foglalkozik a cégek? Hát gáttermunka és fakitermelés.
és a szállítással is most újabban. Elégedett vagy? Elégedett vagy? Hát így a család. így jó vagyunk, hát ez a rohanó világ, a kamaszkor is bejött nagyon. A gyerekekkel nem könnyű, hát kicsire nincsen bajra, nagyon. Mit tennek a József? Mit tennek a József? Hát a turisztikában. Még nem, a jövőben egyébként, még nem jövőben, de már keményen benne vagyunk a tekertésiben olyan dolgokban. Én nem tudom, melyik véglet a jobb egyébként. Még sokat több lenni. Daló célunkkal. Hol van? Amerika. Jaj, de jó! 10 éves alapra. Igen? Jön a következőbe számolom. Hol? Amerikában? Na, én olvasom akkor. Kedves sportosztálytársak és osztályfőnökök! Nem is tudom, hol kezdjem és hogyan. Még jó, hogy nem kell beszélnem, mert ebből a szempontból a régi maradtam. Talán elég, ha beszélek az elmúlt 10-12 évről. Mint sokan tudjátok, az élet visszasodó cégekben 2002 őszén egy kisebb cégnél sikerült munkát találnom a könyvelőségben, 2008 márciusáig, amikor ugyanis véghez jöttem a tengeren túlra Montrealba. Ott létem nem volt könnyű, annak ellenére, hogy rokonaim vannak a városban, a szegénység és egyedüllét nagyon megviselt. Ennek nyomására egy olyan házasságban menekültem, ami nem szilárd alapokra épült, és emiatt elég ingatag. Isten volt oly kegyes hozzám, és megáldott egy fiúcskával 2009. februárjában. Az örömben üröm, ahogy szokták mondani, az, hogy 25 hétre született. Akkori tudásom szerint nem is fogtam fel, mi történik velünk, de az orvosok küzdeni akartak az életéért, és mi igent mondtunk. Nehéz percek, órák, hetek következtek, egész nap a kórházban voltam, persze a munkaidőn kívül a férjem is, számoltam a lélegzetét, fogtam a kezét, ameddig akkorára nőtt, hogy kivehettem, és alkalmazhattam a kenguru módszert. Volt időszak, amikor az orvosok lemondtak róla, de ahogy utólag nevezték, a csodababám megmaradt, és 109 nap után 15 hét hazaengedték. Mostanra behozta a lemaradást, de a telek nagyon megviselik, és az örökös aggódás engem is. Mindezek ellenére vállaltam a második terhességet, és 2011-ben megszületett Réka kislányom. Jelenleg nappal iskolába járok, mivel hogy itteni diplomam, és a két nyelv magasabb szintű tudása nélkül nem sikerült munkát találni. 14 hónapot már a hátam mögött tudok, és szeptemberben elindulhatok boldogulni a tudásommal. Röviden ennyi lenne az én beszámoló, még csak annyit megjegyeznék, hogyha nem is mindenki látok az idén, de sikerült meglátogatnom Kapus Tündét Floridába, és pont egy hét múlva találkozok annyival is, akit ő csupán pár száz kilométer választ el. Nagyon jó szórakozást kívánok nektek, és szeretettel üdvözlöm azokat, akik jelen vannak, és azokat is, akik nem mehettek el. Köszönöm szépen! Mi végződik úgy? Nem tudom, hogy nekem mekkora szám volt a diplomikhez. De nem csak a kiloimban számol sokkal nagyon, mert az is mutató be, hogy örököltem egy adag süketséget, aminek nem igazán nőttem, de legalább hát az, hogy velem nem történt semmi, azt nem tudom elmondani, rengeteg dolog történik, ami tehát nem is tudom, hogy minden napinak nem mondható, ha bár különlegesnek sem. Nándikja most már 17 éves, 11. osztályon végzett keresztül az Unitárius Gimnáziumban, Boglák Kolya kicsi, 9-en végezett ugyanott. Boglák a diszlexiás, Nánti hiperaktív, tehát mivel én sem voltam egy átlagos, legalábbis úgy éreztem, hogy sem nem tudtam beilleszkedni köznyeltek. Legalább ez volt az én lelkem, tehát én csak most azt, hogy ti hogy láttátok, azt nem tudom, de hogy az, hogy
én hogy értem meg, az egy másik dolog volt végül is. És lehet, hogy azon az alapon, hogy ami nem jön meg, az megerősít, attól nem csak fizikailag lettem erős, szellemileg is. Fizikailag is erős vagyok, így nyugodok. Nagyon sok fizikai munkát végzünk, nagyon sok mindenbe belevágtunk, elkezdve a turizmustól, állatokat tartunk, tehát most már családi vállalkozásunk van, 5 és 7 ember dolgozik nekünk, időszakosan vagy tehát szezonfüggően, körülbelül 70-80 hektáron gazdáskodunk. Sokféle állatunk van, amellett a turizmus, ugye, ahogy elmondtam, és amellett még, amikor vannak ezek a gazdáknak szóló támogatások, állatos, földesek, azokat is én szoktam csinálni. Igen, hát úgy megszoktuk, hogy 3-4 órát alszunk a 24-ből, és rohanunk tovább. Tehát ez nem furcsa, hogy nyári időszakban 2 órát, 3-at alszunk, nem. Tehát megszoktam már mindenki. A 17 éves fiam már 10 éve vezet, úgyhogy nem számít, hogy sár, vagy nem sár, vagy jég, vagy nem tudom. Tehát természetesen nem a közutakon, hanem a mezőn. Traktorra gondolom. Traktorra, és mindenfélével. Kamaszkor nem panaszkodhatok. Tehát kicsi korukot arra hajtottam, hogy az igazad, hogyha butaságot is csinálnak, vagy rosszaságot, az az első, hogyha a keresztúról is felvesz a telefont fel, hív, és tisztelettel bejelenti, hogy ez vagy az történt. Tehát viszont ennek ellenében bárhol akarnak menni. Én nem tudom, lehet, hogy nem tudom, hogy jó vagy nem jó, én azt mondtam, hogy inkább viszlek hozzak. Tehát akárhova szeretnének menni, amikor menni akarnak, elviszem, amikor haza akarnak jönni, hazaviszek, hazahozom. Tehát nem viszem oda, hanem megállok egy sarokkal tovább, hogy nem legyen cikit, majd aztán oda hogy elmegyetek, hogy kamaszkor, akkor majd megtudjátok, hogy mi az neki. Na jó, hát akinek nagy gyermeke van, akinek nagyobb bacska gyermeke van, az már tudja, hogy miről beszélnek. Rengeteg önkéntes munkát is végezünk mindemellett. Pályáztunk, óvodát nyitottunk Szentpéterén, egy akkora faluban, ahol 170 a lényeg. Tehát az én gyermekeim hányódtak Pálva és vissza, tehát 2,5 évesen a napi 2,5 kilométert begyalogolták. Autóm nem volt, szamára, szekére, ahogy ők mondták, amivel érték. És hál' Istennek, hogy nem voltak betegek. Tehát ezért hálát adok az Istennek, hogy ettől megkímélt. Tehát ők nem voltak betegek. Habár mindent úgy próbálunk, hogy minden ugye nagyjából házi legyen, vagy vissza a természethez, hogy minél kevesebb. Na. Mit mondhatnék még magamról? Nem bántam meg soha semmit. Tehát amilyen döntéseket hoztam, tehát amikor döntésre került a sor, akkor próbáltam úgy dönteni,